Sziasztok! Gondoltam, mutatok pár érdekességet az Ethernet kábelekkel, de ahhoz, hogy megértsétek, megint csak a KH-tól kell kezdeni, hogy mi miért van. Ezért gyorsan megszerelek egy patch kábelt. Mindkét végére ugyanúgy fogom föltenni a csatlakozót. És a videónak az lesz a lényege, hogy mi a teendő akkor, hogyha egy falba húzott kábel meg van sérülve, és nem tudod kicserélni, és mondjuk egy ügyfél nem hagyja, hogy egy másik kábelt kiépítsél más útvonalon, mert nem akar falon kívül kábelezést látni, stb. Van ilyen? Hogyan lehet megmenteni a szálszakadt Ethernet kábelt? Ez a lényeg. Ez a videó most valós időben fog készülni, direkt nem gyorsítom föl, hogy érezzétek az egésznek a ritmusát is. Legyen időtök kommenteket írni, kérdéseket feltenni. Ez egy videósorozat első része lesz az ethernetes kábel trükközésről, hogy miket bír ez a kábel, mikre való, mikkel lehet esetleg helyettesíteni. Úgyhogy, de hát ennek is köze van a kábel tévéhez, mert a Telekomnál ugye az IPTV már 15 éve működik, és platformon van. A Vodafone most kezdte el adni, néha még ugye a Telekom hálózatán is, de arról majd egy külön videót csinálok. De most már a Vodafone-nál lévő set-top boxokhoz is Ethernet kábelt kell építeni, elengedhetetlen. Ha csak nincs kiépítve már. Azt mondja, hogy tegyük föl, hogy ez most egy hibátlan Ethernet kábel. Ezt a teszter meg is mutatja. Megnézzük, hogy mennyi az adatátviteli sebessége. Hát nekem itthon csak egy 500/25-ös netem van, vagy 22, teljesen mindegy. De a kábel ezt most tudja. És innentől jön majd az érdekes rész. Mert olyat művelek vele, amit az ember direkt nem csinál, de az élet ilyet bármikor produkálhat. Ha ilyen sérülést láttok egy kábelen, az aggodalomra adhat okot, de beltérben egyébként még elmegy simán, mert hogyha ráfrissítek a mérésre, akkor látható, hogy igazából a sebességet ez egyáltalán nem, vagy nem nagyon befolyásolja. Szóval ez így működik. De tegyük fel azt, ami az alaptézis, hogy megsérül a kábel, és mondjuk megszakad egy ér.
Remélem a videón is látható, hogy a barnát teljesen átvágtam. Megvárom, míg újra elkezd villogni a LED, az jelenti, hogy a Windows újra rájött, hogy van itt Ethernet kapcsolat azért. És megnézzük, hogy így működik-e a kábel. És működik. Egy 100/100-as átvitele még így is van ennek a kábelnak. Sőt, akkor is van, hogyha mind a két barna szálat átvágom, amint látjátok, és egyébként, hogyha a kéket még átvágnám, ezt tapasztalatból mondom nektek, akkor is ugyanilyen sebességet tudnék rajta még mérni. Tehát egy 100/100-as átvitel megmaradna a kábelen. De hogyha mondjuk megsérül még a narancssárga is, megvárom, míg befejeződik a mérés, mert a Windows azért tud félrevezető dolgokat kommunikálni. Tehát amint látjátok, narancsfehéret is átvágtam. Így viszont már ebben a felállásban rohadtul nem lesz internet. Bármit csinál az ember. Ilyenkor szokott jönni a kábelcsere, de mi van akkor, hogyha ez nem kivitelezhető? Na, erről szól a videó. Ha ez nem kivitelezhető, és mondjuk ez a falban van, és nem tudjuk, hogy melyik szálak sérültek meg, akkor a legolcsóbb Ethernet tesztert is segítségül lehet hívni. Ilyen szinte mindenkinek van, ilyennel mindenki rendelkezik. Tökéletesen mutatja, hogy az 1-es szál szakadt, és a 7-es, 8-as is szakadt. Egy rövid ideig mutatja, tehát a 2, 3, 4, 5, 6-unk az még épp. Ebből kell dolgozni. De azért megmutatom, hogyha elvágom még ezt a narancssárgát, akkor már csak a 3, 4, 5, 6 világít. De ez jó jel, mert azt jelenti, hogy még van 4 szálunk, ami épp, és meg tudjuk menteni a helyzetet. A következő féleképpen kell eljárnunk ebben az esetben. Persze bármilyen más vezeték is meg lehetne szakadva, de ha megértitek a logikát, akkor mondjuk a helyszínen, ha végignézitek ezt a videót, akkor már a saját esetetekre tudjátok aktualizálni a színsorrendet. Direkt rögzítettem a kábelt, ezzel imitálom azt, hogy a kábel nem mozdítható. És mivel mutatta a teszter, hogy nem működik az 1-es, 2-es láb, tehát a narancsfehéreket el lehet hajtani, és mutatta, hogy a 7-es, 8-as sem világít, tehát a barna kábeleket is mind a két végén nyugodtan eltávolíthatod, hiszen úgysem ér össze, feleslegesen nem kell kerülgetni. Amit meg kell jegyezned, hogy a csatlakozóban az 1-es, 2-es, 3-as és 6-os lábakra kell rákötnöd a szálakat. És a színsorrend tulajdonképpen mindegy, hogy kékkel vagy zölddel kezdesz, a lényeg az, hogy a két szín egymás mellett maradjon, tehát ha én most elkezdem mondjuk a kékkel, kék-fehér-kék, zöld-fehér-zöld,
mind a két végén ugyanezt a sorrendet kell tartani. Úgy, hogy az érintkezők felé néznek. Tehát az érintkező felé néz, és azt mondtam ugye az előbb, hogy az 1, 2, 3 és 6-os lábak legyenek bekötve. Remélem látszik. Ezen a végén szintén ugyanez. Tehát kék-fehér, vagy kék, zöld-fehér, zöld. És az 1, 2, 3, 6. Először nézzük meg a teszterrel. 1, 2, 3, 6. Úgyhogy anélkül, hogy kicseréltük volna ezt a kábelt, meg tudtuk menteni. Várunk egy kicsit. Ugye a Windows is elhiggye, hogy igen, tényleg újra van Ethernet hálózat. Elkezdett villogni, ami azt jelenti, hogy a kommunikáció összeállt. És egy 100/100-as átvitelre még így is képes ez a kábel. Remélem, hogy a kezdőknek mindenféleképpen tudtam segíteni, de az is lehet, hogy valaki 10-20 éve ilyen kábeleket szerelget, és most világosodott meg benne valami, hogy hoppá, hát akkor ez meg ezért és ezért történt. Ez egy sorozat első része ez a videó, iratkozz fel a csatornámra, hogyha további Ethernet hackerésekre vagy kíváncsi, mert minden héten fogok mutatni egyet. Sziasztok!